Második anyámnak. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Isztambul 1995. április 21-e. Ölürüm de vermem ele. Yar yaraman, yar yaraman, yar yüreğim oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Kavuşmamız. Madam! Madam! Osman! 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 Te meg mit kiabálsz? Meghalt a madam! Bementem felébreszteni! Meghalt! Nem lélegzik! Mi? Elment végleg! Nyugodj meg, jövök! Szia, Perrám! Meghalt a madam! Meghalt, igen! Meghalt szegény! Álmában! Güler! Güler! Mi van, mi az? Képzeld, meghalt! A madam meghalt, és mikor? Török fürdő. Róma török nagykövetség 1996. Salumang simbang ang napagmasdan, dalaga't dilata ay nagsusumpaan, sila'y nakalulong. Ciao, Nelly! Ciao, asszonyom! Ezt tedd a hűtőbe, kérlek. Pablo úr is van? Igen, teríts 3 főre. Zuhanyoz már! Hogy ilyen későn? A szeretőmmel voltam. Zuhanyozzunk együtt. Hagyj! Add ide a tust. Ott van! Kérem a tust. Mondom, hogy ott van. Na, gyere kicsit. Jaj. Elkísérsz holnap Nápolyba? Nagy árverés lesz. Biztos nagyon érdekes. Nekem jó, tudod, úgyis korán végzek majd holnap. Pont holnap mész. Ki méri fel majd a lakást? Milyen lakás? A Dzsubonárin. Ah, Muszáj elutaznom. Akkor menj egyedül. Nem, én Paolóval megyek. Egy napig nem látsz. Szép kis hang, nem mondhatom. Tudod mit? Akkor is Paolóval megyek. Remek. És megszerzi a labdát. Ha olvasok, neked nem tetszik. Ha eszem, neked nem tetszik. Mondd, mégis mit akarsz? Vaj, de unom már! Mit tudsz? Azt, hogy te mindig mindent jobban akarsz tudni, azt! Te tisztára hülye vagy. Menj és kezeltesd magad mielőbb. Igen, el kéne mennem. Nagyon messze kéne innen mennem. Nápoly nincs elég messze. Most már aztán elegem van belőled!
A vasalást ne felejtsd el. Bújj elő! Gyere, gyere! Francesco, te még itt vagy? Megyek már. Tudod, hogy milyen régen eltűnt? Úgy tűnt, mintha hallanám. Már 6 hónapja, hogy eltűnt, és te még mindig hallod. Hát ezt nem hiszem el. Mégis mi volt olyan fontos? Menj szabadságra Paolóval. Ő most nem mehet szabadságra. Hát tényleg. Sajnos én sem tudok, itt a Cassára ügy. Azt majd mi Paolóval megoldjuk. Hát ez nem lehet igaz, én kaptam a megbízást. Én tartom a kapcsolatot velük, és én egyeztetek naponta. Persze, minden csak te tudsz. Bízhatnál másban is, nem? Hogy a francba, most annyi a dolgom, tényleg. El sem kezdték, még a tető sincs meg. Halló? Nem fogjuk befejezni Igen, 2 hét ne alatt se. aggódj. Majd visszahívlak. Ki volt az? Valéria. Valéria. Figyelj, 3 vagyunk, nem csak te vagy egyedül. A te családodról van szó, érted? Akkor menj te Törökországba. Nem is ismertem a nagynénémet. De ráthagyta a házat, nem? Miért én adjam el? Itt ez a rengeteg munka, te meg oda küldenél, pont engem. Egy férfi ott különben is többet ér. Nem tudom, hogy képzeled ezt. Menj te! Ne beszélj már baromságokat, mondd inkább, hogy nem segítesz, vagy hogy most nem. Naj, fejezd már be! Figyelj rám, ha hozzád beszélek. Szép ez, nagyon vörös. Bika, én szeret vörös. De olasz komplikátó, molto. Ja, nehéz nyelv, igen. Te mondd csak, Zozó, ki a vevő? Megbízható? Figyelj, ez gazdag derék. Én holnap beszélesz, hölgy. Mit csinál szerződést vele, érted? Szerződés? Hogy holnap? Akkor minek találkoztunk ma? Kérem, legyen szíves. Az a táncosnő nagyon csinos. Megtudnál kérem a nevét? Igen. Köszönöm, köszönöm. Rendben. Akkor mégis mit keresünk ma itt? Mi itt lenni barát? Na, megismert téged jobban. Érsz? Itt Törökország más lenni, nem mint Olaszország. Más lenni Törökország, értesz? De holnap megkötjük. Persze. Holnap én beszél hölgy szólni neked, értesz? Értesz? Rögtön, rögtön. Zozó, értsd meg, holnap vissza kell mennem Olaszországba. Holnap! Csinál lesz szolgálat. Ez lenni szerződés. Délután te zusz haza. Értesz? Jó fiú, értesz? Jól van. Tetszeni? Ez nő ki olasz mond énekel, érted? Tetszeni? Ja, pont ez kellett nekem. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Üdvözlöm. Jó estét. A másodikra. Ön olasz, igaz? Igen. Sok olasz jönni hozzánk, sok híres ember jönni hozzánk mindig. Látott neveket az ajtókon? Nem. Greta Garbo, Winston Churchill, Agatha Christie, itt írt hotel. Híres olasz király, Vittorio, Enrico Fermi, Toto Cutugno. Jó ét. Jó ét, signor Trotsky.
Parancsoljon. Nagyon szépen köszönöm. Halló? Igen, én. Kérem, hívja fel az irodát, hogy most nem vagyok Rómában, csak a jövő héten érek vissza. Köszönöm. Loteria vedevem! Ilyen veve vemtötem! Sajnos nem értem. Akkor másképp mondom, segítsen, rosszul érzem magam. Jöjjön, hadd segítsek, jöjjön. Köszönöm, csak lassan, lassan szédülök a hőségtől. Arra? Igen. Jól van. Igen, Jöjjön, kérem, csak óvatosan. szédülök a hőségtől. Minden helyben? Innom kell. Arra kérem. Arra? Arra, ha lehetne. Tudja, ez egy óvatosan hamam. vigyázzon. Török fürdő. Lépcső, úgy. Vigyázzunk, Úgy. jó? Még egy lépcső van. Igen, köszönöm. Nagyon, Ugyan nincs mit. nagyon köszönöm magának. Igazán kedves. És itt is vagyunk. Kaphatnék egy pohár vizet? Persze, persze. Jó napot, uram! Örülök, hogy A látom. hőség tudják. Jöjjön le. Ha nincs ez a külföldi... Járt már valaha Hammamban? Nem, még soha. Jaj, akkor mindenképp. Köszönöm. Ki kell próbálnia egyszer. Nagyon kedves, de rengeteg dolgom van. De feltétlen próbálja ki. Igaz? Feltétlen próbálja ki egyszer.
Kicsike, minden kész? Igen, kérem. Köszönöm. Ez a szerződés? Már csak aláírni. Hiányzik még csak egy dolog. Micsoda? Hiányzik pénz, előleg. Erre nekem nincs idő. Mit tudsz csinálni? Én mit csinál? Megmondok. Nincs itt a nő, az épület öreg, értesz? Tudok még alacsony ár? Nézd, Zozó, a nő nincs itt, és kevesebbet is fizet. Én már indulnék, mondd meg, mit tegyünk, mennyit adnak érte? Zozó ügyes? Nézd, szerződés ír, olaszul tudtó, értesz? Én ügyes. Nincs ideírva az ár. Beszéld meg. Öreg már egy kicsit, Hamám. Menj, és beszéld meg a hölgyel. Mégis miről beszéljek vele? Eddig is tudták, hogy régi, nem? Hogy nevezted? Hamám. Hamám. Miért nem mondtad, hogy egy török fürdő? Hamám? Török? Fürdő, érted? Jó, értem, de eddig miért nem mondtad, mi? Régen. Isztambul. Régen. Sok hamam. Nagy siker. Nézd, most nem siker. Nem divat, érted? Nézd, felirat. Tükör, szultánnak, egy fürdő. Töröknek. Török, igen. Erre gyere. Hello, Zozó. Szia, Mine! Szia. Üdv, szépség! Jó napot. Van itthon valaki? Apád, anyád? Egy pillanat. Hello, Osman! Hello, Zozó. Megkapjuk a kulcsot? Itt a tulajdonos. Persze, szervusz, gyertek be. Menj! Iszol? Nem, köszönöm. Eladná. Fiszun, hozz nekünk légy szíves ajránt. Szóval, te vagy Francesco? Igen, az vagyok. Olaszországból jött, hogy eladja a hamámot. Szerződés is van. Köszönöm. Még nem döntötte el, hogy... Ő a lányom, Fiszun. Köszönöm, kicsike. Ciao, Francesco. Ciao. Szeretnéd látni a hamámot? Igen, hogyha lehet. Gyorsan, sietnünk kell. Nyugi, Zozó, nyugi. Gyere, megmutatom. Én itt maradok. Értsz? Értem, Zozó. Mindig ezt az átjárót használtuk. Senki nem járt a hamámban, mióta meghalt a madame.
Megtarthatom. Igen, a tiéd. Mit akarsz tőlem, Zózó? Mióta férhez mentem, itt élek. Itt születtek a gyerekeim. Érted? Értem, persze, persze. Nem értesz te semmit, semmit, de semmit. Menjetek el erről a szeméttelepről. Új helyre. Tűnj el innen, vagy kidoblak! Perran, ez a Madame unokaöccse. Ez az idióta teljesen megőrít engem. Micsoda? Te vagy unokaöcs? Elnézést. Madame beszélt rólad. Oszmán, megkínáltad már? Ülj le, jó? Főzök kávét. Nem, köszönöm. És Madame Anita holmiai, mit tegyünk vele? Nem tudom, én csak pár napra jöttem. Ez holmi mind régi. Minden. Eladni ez asszonynak, csak régi marad. Érted? Mi? Azt mondod, eladtuk Madame Holmiát? Mi nem vagyunk tolvajok. Hogy képzeled? Én ezt megölöm. Zózó, most ezt inkább hagyjuk, kérlek, jó? Elnézést a vitáért. Mikor nézed meg Madame holmiait? Minél előbb. Már is elutazom. Nem. Vacsorázz velünk, kérlek szépen. Nem, én velem enni. Nem. Ide jössz hozzánk, és kész. Na? Eljövök ma este. Perran, megjött Francesco. Jó estét. Ciao. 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 Elnézést, még nincs kész. Köszönöm, de nem kellett Semmiség. volna. Oszmán, mutasd meg a házat. Majd én. Madame aludt itt 1 évet. Itt halt meg. Itt bent van Madame Holmia. Szia, Memo. Tudod ki ő? Ő Francesco. A testvérem. Ciao. Memo vagyok. Szia. Francesco, még egy kicsit. Kérem a tányért. Abból is. Nem, elég, köszönöm. Vegyél. Ó, köszönöm. Tessék. Jól néz ki. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Oszman, a fiú semmit nem evett. Nem ízlett neki? Nem tetszik a konyhánk? Nem, sokat ettem. Nem, te ettél picit. Vegyél még ebből. Köszönöm. Hagyd már békén, hadd egyen amennyit csak akar. Jaj, nem, már megint. Oszmán, csinálj már valamit. Mit életem, mit? Hogy van apád? Apám meghalt. Ó, sajnálom. Anyádról tudtunk, de apádról nem. Már 2 éve. Lám, 1 évvel a madám előtt ő is. Nős vagy? Igen, együtt dolgozunk. Mit dolgozol? Van egy építésstúdiónk. Kiállítások tervezésével és belső építészettel foglalkozunk. Ő is építész. Építész. Van gyereked? Mama, hagyd, ne faggasd. Ne haragudj, Francesco, mi kíváncsi. Nem, te kíváncsi. No. Bocsánat. Halló? Igen, én vagyok. Most nem tudok, holnap reggel visszahívom, rendben? Viszont hallásra. Elnézést.
miért nem tartották nyitva a fürdőt néném halála után? Mikor a madám beteg lett, a hamam zárva volt. Mi mindnyájan dolgoztunk. Aztán nem jöttek az emberek. Más idők voltak. Azon a széken, ahol most ülsz, ott ült a madám. Evés után elkészítette cigaretta, tanított minket olasz. Emlékeztetsz rá? Az utolsó 10 évben sok mindent eladott. Ide tette cigaretta, fújt a gyűrűből. Furcsa. Egy csomó kép apámról. Én is itt vagyok. Megmutatod? Igen, ez vagyok én. El se hinnéd, mennyi minden van itt. Könyvek, ruhák, dísztárgyak. Nem muszáj mindent eladnod. Tartsd meg. Igen, én is így gondoltam. És ti hogy vagytok? Mi van a lakással? Rendben van. Ma jövő hétre kész lesz. Bírjátok egyedül? Persze, bírjuk. Nyugodj meg. Mikor végzel? Még nem tudom. Az ügyvéd egy csomó időmet elveszi. Gondolom, ki akar fárasztani, hogy aztán lejjebb vigye az árat. Azt mondja, hogy valami engedélyt kell szereznem, mert úgy tűnik, hogy a törökfürdő műemléknek számít. Holnap felkutatom a papírokat. Látod? Már bonyolódik. Mi lett volna, ha én megyek? Még jó, hogy nem én mentem. Francesco, kész a tea. Jövök. Megtaláltad? Nincs itt. Akkor már tudom, hol lesz. Drága testvérem, gombóccal a torkomban jöttem el, és még mindig érzem. Tudtam, hogy nem térek vissza. Úgy szerettem volna, ha rossz érzés nélkül válunk el, de te nem engedted, és én megértelek. Remélem, hogy egy nap olvasod majd ezt a levelet, amikor már elmúlt belőled a harag, és válaszolsz majd nekem. Isztambul az, amit kerestem. Csak egy hete érkeztem, de már eláll a lélegzetem, és nem bírok aludni. Mennyi elvesztegetett idő, míg végre megtaláltam. Az az érzésem, hogy mindig is várt, csendesen, míg én rohanó életemet teljesen értelmetlenül éltem. Itt a dolgok lassabbak és könnyebbek. Ez a könnyű szél elfúj minden aggodalmat is, megremegteti a testet. Most végre úgy érzem, hogy mindent újra kezdhetek. A követségen ismertem meg egy fogadáson. Soha nem árult el, hogy került Isztambulba.
Nagyon szép volt. Magas, mint te. És beszélt, csak beszélt. Öröm volt hallgatni. Még Hikmet, a költő is beleszeretett. Látod azt a képet? Gyönyörű. Rögtön észrevettem, ahogy beléptem. Nem szép, de ő adta neki, és Anita nekem adta, mielőtt meghalt. Érdekes képei voltak, sajnos mind el kellett adni a hitelezők miatt. Eladósodott? A pénz, amit a férje hagyott rá, nem sokáig tartott. A török fürdők kimentek a divatból. Férnél volt? Igen, de elvárt 20 év múlva Endertől, a kávé királytól. Ender törökül azt jelenti ritka. És ő valóban extravagáns volt. Vállás után Anita a férjétől kapott pénz egy részét befektette a hamamba. Ez akkoriban egy nőtől nagyon Ender dolog volt. Régi szép idők. Ha visszatekintek az életemre, olyan, mint egy hosszú vakáció. Órákig nézem, mint egy bolond. Még egy konyakot? Nem, köszönöm. Anyámról nem mesélt? Hát a múltról nem nagyon beszélt, de szerette őt. És rólam? Rólam mondott valamit? Igen. Tudtam, hogy rád akarja hagyni a hamámot. Amikor anyád meghalt, akkor döntött így. Tényleg eladtad már? Nem, még nem. Mire vársz? Egy csomó időmet elvesztegetik. Vigyázz ezekkel. Add el gyorsan. És tűnés. Anita mesélt apámról? Nem. Sajnálom, nem tudom, hová tűnt az a dokumentum. Nincs meg. Ezt az épületet 1921-ben Jilinda Irálván Mimár és Carlo Zanichelli építette. Az értékes dolgait rátok hagyom. Nem. Nyugodtan megtarthatod. Rád hagyta. Nem, így jó. Ti voltatok a családja. Ne ellenkezz, mert nekünk itt van... Mit is mondott? Nekünk itt van Madame emléke, de neked semmi, érted? Úgy néz ki, holnap találkozom a vevővel. Voltál már hammamban? Voltál már hammamban? Nem. A nénéd eljött értem. Úgy... a 6 éves lehettem.
Nem akartam, nevetett. Szorosan tartott. Egyedül voltunk. Csak mi ketten, hammamban. Lemosott. Tudod, öröm volt, mint most a szappan illat. A meleg illat. Na és persze a gőz illata. Elaludtam a karjában. Simogatta a fejem. Azt mondta, hogy a kisfiam vagy. Így tanította a hammamra. Minden dolog szeretetére. A tradícióra. Igen, a tradícióra. A fürdőzésre, a masszírozásra. Megadva a testnek és a léleknek a megnyugvást. Igaz, hogy a török nők leborotválják? Úgy érted, elől? Aha. Sokan teszik. Elnézést, asszonyom, a késésért dugóba kerültünk. A műemléki papírok? Nem találta. Tökéletes. Az ár megfelel? Igen, asszonyom. Akkor kérem a szerződést. Add a hölgynek, légy szíves. Kisasszony, a jegyzőt, gyorsan. Filiz asszony felvásárolja egész környék. Nagy kereskedelmi központ. Hotelek. Éttermek. Nagy market, meg teniszstadion. Zozó, 4 óra múlva már másik találkozom van. Tessék. Kérlek a papírok. Mérike! Mérike! Mi van, Perrán? Zozó egy gazember! Egy hazug! El akarja adni a házainkat! Üzletközpontot akarnak itt! Tudom én jól, de csak a testemen keresztül! Soha nem mondta az a szemét harácsolott. Hazug disznó! Az olasz mondta, Madame unokaöccse! Így nem adja el! A férjem sem akarta igazán! Szóljunk a többieknek is, jó? Igaz is! Hacse! Mi van? Hallottad, mit csinált Zozó? Nem, de találkozón van még ma este vele. Ne menj el, már nem adjuk el! Perán azt akarja, menjünk át hozzá mindannyian! Szólok a férjemnek, várjatok, már is lemegyek és megbeszéljük. Perán, egy órája várok, még elkésem a munkából. Jól van. Na, állj egyenesen. Na, így szép lesz. Engedd le, mindjárt jövök. Bravo, nagyon jól tetted. Légy óvatos, különben bajba sodorsz minket, ezek veszélyesek. Védj róla példát. Bátor fiú vagy, Francesco. Halló, Márta, én vagyok. Na végre, egész nap kerestelek, és nem tudtalak elérni. Miért kapcsoltad ki a telefont? A hotelben hagytam reggel. Itt fantasztikus dolog történt. Egy cég Rómába költözik. Képzeld, Paolo beszélt velük. Be kell rendezniük a hivatalukat egy régi épületben. Úgy néz ki, hónapokra lesz munkánk. Figyelj csak, nekem is lesz itt még egy kis dolgom. Miért, mi a baj? Nem akarják megvenni?
Én nem akarom eladni. Megpróbálom felújítani, hogyha sikerül. Nem értelek, Francesco. Miért? Hogy jobban el tud adni? Talán. Igazság szerint még nem tudom. Bardák. Bardák. Pohár. Pohár. Úgy van, pohár. Íz lett a reggelink? Jól aludtál? Az éjszakák csendesek. Van fügelekvár. Kóstold meg! Mama, törökül tanítom. Ha szavanként haladtok, kislányom, soha nem tanulja meg a nyelvet. Drága testvérem, az első levél, amit írtam neked, ma jött vissza. Még csak ki sem nyitottad. Nem küldöm el ezt a másodikat, sőt a következőket sem. De úgy érzem, írnom kell. Ez az egyetlen módja, hogy a közelemben érezzelek. Találtam egy régi hamamot a város központjában. Kicsit lerobbant, de csodás patinás. Nem túl drága. Elhatároztam, hogy megveszem. Török fürdőt szeretnék nyitni. Hamamot, ahogy itt mondják. Tetszik az ötlet, hogy menedéket nyújtsak férfiaknak. Én leszek az első nyugati májtresz a mindenható férfi család fővárosában. Titokban kileshetem privát örömeiket. Furcsa helyek a hamamok. A gőzben a test gátlásai oldódnak. Sok barátom van itt, akik hálásak lennének, ha gondoskodó, diszkrét szolgálatot nyújtanék bizonyos kefteléseik számára. Tudom, nehéz ellenállni a kísértésnek, hogy boldoggá tegyek egy férfit. Sok időbe fog telni, sok munkába. Mégis úgy érzem, megéri. Felajánlásom egy városnak, amely nagy lelkű volt az olasz kalandornőhöz. Halló! Szia, Nelly, Francesco vagyok. Jó napot, uram! Hogy vagy? Köszönöm, jól. Ott a feleségem? Nincsen, Milánó ment munkaügy, dolgász. Akkor tedd le a telefont, és ha újra telefonálok, ne vedd föl, jó? Üzenetet fogok neki hagyni. Érted? Ciao. Na, ezt megúsztuk. Jelenleg nem vagyunk itthon. Kérem, hagyjon üzenetet a sípszó után. Köszönjük. Várjatok! Szia, Márta. Francesco vagyok. Írd fel ezt a bankszámlaszámot. Készpénz kéne. Akkor mondom a számot. Memo! A legnehezebb munkát kaptam. Az ajtót is ki kell javítani, hogy segítsük a munkásokat. Kell Ugye, egy csomó szépségem? szerszám. Hagyj! Vagy csinálhatod egyedül. Fiúk, a szobor tisztításához kellene még egy kis vegyszer. Jó napot, Zozó. Jó napot, Francesco. Hogy itt? Beszélnünk kell. Zózó, így nyugodtan beszélhet. Privát beszélni, ha lehet. Mi az? Figyelj, nő, veszélyes. Veszélyes. Miért? Én félni, hölgy, komplikátó. Te eladni az hamam. Hölgy, nagyon komplikátó. De nincs semmi probléma. De igen, van. Mert én félni, nagyon komplikátó. Én... Figyelj, ezt majd megbeszéljük. Mondom neked, ez hölgy veszélyes. Te eladni az hamam. Én mondok egyet. Zózó, mennem Én kell. mondok egyet. Te... És meg mennem kell dolgozni, Te majd megbeszéljük. hamam. Nagyon... Komplikátó, ez szinyóra, veszélyes, érted? Nagyon köszönöm, Zozó. Minden jót. Francesco? Francesco?
Jó reggelt. Jó reggelt. Kész a reggeli. Szia, én vagyok. Csütörtök 8 óra van. Sosem tudlak elérni. Itt minden oké, a pénz megérkezett. A munka jól halad. Remélem jól vagy. Meghagyom a számot, ahol ebédidőben mindig megtalálsz. 21277123244. Ja, és jól tetted, hogy megváltoztattad az üzenetrögzítő szövegét, a te hangod szebb. Csókolak. Ez a török fürdő az én királyságommá vált. Az egész az én művem az utolsó részletig, és olyan büszke vagyok rá. Az elején nagyon nehéz volt. Egy európai nőnek kétszer annyit kell bizonyítania, hogy fele annyit érjen el. De most arra már van hírnevem és sok barátom. Az én hamamom híres helyé vált Isztambulban. Vidékről is jönnek, hogy láthassák. A vendégek beszélgetnek velem, megbíznak bennem, egyelőnek tekintenek. Néha azzal szórakozom, hogy kilesem őket, miközben átadják magukat a gőznek. E tiszteletre méltó családatjáknak köszönhetően mostanra rengeteg mindent tudok. Olyannyira, hogy jobban tisztelnek, mint legszentebb anyjukat. Később találkozunk. Szia! Ciao. Oldu peki. Tamam bitti tamam. Bak kardeşin de oldu ağlıyor mu? Oldu da bitti maşallah. Tamam. Maşallah.
Ciao, Marta. Ciao. Szóval, hogy így megleptél? Miért nem örülsz? Dehogy nem. Sőt, Arra gondoltam, hogy pihenek egy kicsit. És különben is nem jelentkeztél. ki se látszottam a munkából. Rengeteg probléma volt a felújítás körül. És sok van még hátra? Majdnem kész. Ha minden jól megy, pár hét és megnyitjuk. És hogy döntöttél, maradni akarsz? Még nem tudom. Remélem tetszeni fog itt. Oszmánék nagyon kedvesek. Én jobban szeretnék szállodában aludni, csak pár napig maradok. A kocsit is örökölted? Ezt? Nem, Halitól vettem. Az ki? Egy barátom. Fu darse ne sedene au purdate dine avenes? Bit minyorum jabam gyűjöm. Pardon. Te beszélsz törökül? Dehogy csak megértem. Jól beilleszkedtél, úgy látom. Na, végre. Soká jöttél. Késett a gép. Isten hozott. Örülök, hogy itt vagy. Ciao. Ő itt perrán, ő pedig fiszum. Ciao. Ciao. Perán, ez a felesége? Igen. Milyen sovány! Látszik rajta, hogy külföldi. Főzz inkább, törődj a magad dolgával. Ez így nem jó, túl alacsony. Magasabbra. Az építész volt, mindig részeg. Jó, csináld meg akkor. Kérlek, szólj a feleségednek, hogy kész a vacsora. Micsoda, mit mond a lány? Hogy menjünk, mert kész a vacsora. Jó, akkor menjünk. Olaszul nem beszél? Egy kicsit nem túl jól. Elnézést a késésért, de sokat dolgoztam ma. Szia, Mehmet vagyok. Ciao. Örvendek. Úristen, mennyit tettünk. Hogy még nem híztál el? Sokat is dolgozom. Na, mi a benyomásod? Szimpatikusak, kedvesek. Nagyon kíváncsiak voltak ám rád. Fusszun... Fisszun. Fisszun, nagyon csinos lány. Mivel foglalkozik? Tanul. Nagyon okos lány. Ha gondolod, megkérem és megmutatja neked holnap Isztambult. Hm? Ne, inkább egyedül megyek. Mehmet pedig operatőr egy helyi tévénél. Tényleg? Figyelj csak, holnap dolgozol? Igen. Láttad, mennyi munka van még. Te is fáradt lehetsz. Ennyi utazás után. Igen, elég fáradt vagyok. Jó éjszakát.
Márta? Igen? Kész a reggeli, ha gondolod. Hol van Francesco? Dolgozik. Jövök. Jó reggelt, Perren. Jó reggelt. Ülj le, egyél. Hozok neked sajtot. Nem szoktam reggelizni. Az látszik. Ülj csak le. Megmutassam a várost? Nem, köszönöm. Anya, indulok. Ne gyere későn. Ciao. Ciao. Tessék, finom. Nagyon megváltozott. Alig ismertem meg a repülőtéren. Beszéltél vele? Még nem. Mire vársz? Paolo, ne sürgess. Mind a ketten fáradtak voltunk, majd este beszélek vele. Jó, rendben. Mikor hívsz? Holnap a stúdióban. Jól van. Szia. Ciao. Hová mész? A barátaimmal találkozom, ünnepelünk este. Aha, minden este elmész, most is, mikor vendégeink vannak, maradj már itthon. Engedélyt kérjek, hát mit gondol a hölgy? Hogy mit gondol? Igenis, beleszólok a dolgaidba, elegem van a barátaidból. Nekem is a te pletykás klienseidből. Ha én nem varnék, miből élnénk? Isten megbüntet? Hát, tudod... Bocsánat, hölgyem, bocsánat. Engem már megbüntetett veled. Ne gyere későn! Márta, csinálj így. Körbevigyük Mártát Isztambulban. Van kedved jönni? Igen, de most? Nem, holnap is mehetünk. Jó, akkor menjünk inkább holnap. Tedd rendbe a konyhát. Jó. Jövök, segítek. Kész. Nézzünk csak. Ez az. Belső feszültséget mutat. Benned van. Emészt. Bezárja a kapukat. Olaszországból hozod. Itt 2 van. Megyek inkább aludni. Jó ét. Jó ét. 2 óra, 2 nap, 2 hónap, 2 év, vagy 2 férfi. Aztán nyugalmat látok.
Furcsán viszonyulsz a munkához és a pénzhez. Sok pénzt fogsz, de valójában undorodsz tőle. Hát azt azért nem mondanám. De, nem tetszik a pénz. Még nem tudod, de nagy változások lesznek. Ez milyen lekvár? Narancs. Az szép szín, igen. Az nekem is tetszik. Meglátjuk az oszlopokon, hogy mutat. Direkt neked Biztos szép csinálom. lesz. Persze. Én nem kapok. Istenem, jó reggelt, Márta. Na gyere. Ugyan, ne fárazd magad. De nekem ez, igen. Hagyd csinálja úgy, mint otthon. Maradj kérlek. Papa, mama, Dundár és én összeházasodunk. Soha nem tetszett. Ezt már eldöntöttem, mama. Ez jó hír. Dundár jó fiú, és Fiszun is jókorban van a házassághoz. De én azt akarom, hogy csak is szerelemből, nem másért. Terán, hagyd! Ha Fiszun egy komoly fiúhoz akar menni, mi csak örülhetünk neki, mert majdnem 20 éves. Mi mindannyian elmegyünk vacsorázni, és megünnepeljük. Akkor Bárdák? Bárdák. Nekem mennem kell. Viszlát, Memo. Sziasztok.
Minden jót. Szia! Ciao. Beszélni szeretnék veled. Nem lehetne inkább este, rengeteg dolgom van. Jó? Szia. Halló, Paolo. Paolo. Paolo, válaszolj! Hol a fenében vagy? Ma este aláíratom vele a papírokat, és jövök. Utána felhívlak. Remélem otthon leszel. Légy szíves, legyél otthon. Ciao. Nagyon boldog vagyok, hogy veletek lehetek ma este. Ígyunk Fiszunra. Fiszunra. Ugye jól érzed magad itt, Márta? Talán egy kissé korai még. Mindent a maga idejében. Hát igen. Majd tanulni fog, és háztartást vezet. A házasokra. A házasokra. Ilyen. Ilyen. Oszkár úr, ezt még nem kóstolta. Persze. Milyen kocsi? Tudod, te is láttad már, vagy nem? Ja. Francesco, Igen? szólj a pincérnek, hogy hozzon bort. Legyen szíves. Szerintem hagyjuk a francba. Egy kis figyelmet kérek. Szeretnék toastot mondani. A szerelmesekre. A szerelmesekre. A szerelmesekre. Ez örményéte rakival, tonhallal és szójával. Kóstol csak meg, finom. Zárva?
Tényleg? Az is. Mondd, mióta ismeritek egymást? 2 éve kefélek Paolóval. Mire iszunk? Ahol épp ránk jön. Otthon, a stúdióban, a kocsiban, a liftben, a lépcsőn. Hagyd abba, miről beszélsz? Egyszer még a te kocsidban is, az volt a legjobb. Ezt beszéljük meg kint, jó? Én nem megyek sehova, nem akarok kimenni. Rendben, ahogy akarod. Én kimegyek. Hova mész? Még nem fejeztem be. Elrohansz, elmenekülsz, mi? Jobb alkalmat nem találtál? Szépen leszerepeltél, mondhatom. Szarok bele, egyáltalán nem érdekel. Én szeretem őket, ők kedvesek, még veled is, és több tiszteletet érdemelnek. Örülj, hogy eddig kibírtam. Kösz. És ahhoz mit szóltál volna, ha arról kezdek el beszélni, hogy mit láttam tegnap a török fürdőben? Rómában is csináltad? Rómában is csináltad? Válaszolj! Á, itt fedezted fel? Sokszor hívtalak. Beszélni akartam veled, de te sosem voltál elérhető. 3 napja itt vagyok. Ha esetleg beszélni akartál volna velem, de más se csinálsz, csak kerülgetsz. Na mindegy, nem érdekel. Úgyis csak azért jöttem, hogy elváljak tőled. Igen? Akkor ezt megkönnyítettem számodra. Te szemét! Ezért jöttél Isztambulba, mi? Hogy lejárass? Hát semmit se változtál. A fene nagy nyugalmad, a tökéletes udvariasságod. Én átlátok rajtad, nem változtál semmit. Mit tudsz te róla, mi? Nem a nagynénéd érdekel, nem is a török fürdő. Túl jól ismerlek ahhoz. Az az igazság, hogy... Mi az igazság? Az, hogy kaptál az alkalmon, hogy nyugodtan szórakozhass. Hogy azt csinálj, amit akarsz. Rómában nem teheted. Hogy mersz te engem bírálni, mi? Pont te, aki Paolóval kefélsz, el se hiszem, Istenem, el se hiszem, és már 2 éve, 2 éve! Nekem ilyen a természetem, és kész. Persze. Az a tökéletes, csalhatatlan, makulátlan lényed. És te? A te rohadt jó ízlésed. Berúgtál, és már azt sem tudod, hogy mit beszélsz, ennek a vitának semmi értelme. Te teljesen hülye vagy. Te vagy a hülye. Befejeztem veled, köztünk mindennek vége. Hagyjál békén. Te idióta! Mit akarsz még, mi? Azt, hogy írd alá a papírokat. Holnap indulni akarok. Igen, sürgős lett? Igen. Köszönöm. Tollat. Hol írjam alá? Ott balra alul. Alig vártad, mi? Tessék, most már hívhatod a drága Paolódat. Majd akkor hívom, ha én akarom. Elvégre már nagy lány vagy, nem? Vigyázz innen, pakolni akarok. Hívj egy taxit. Mégis hová akarsz menni ilyen későn? Szállodába. Figyelj, beszéljük ezt meg. Ha most nem beszéljük meg, akkor soha nem fogjuk megtenni. Meg kellett volna mondanod, hogy ne nekem kelljen észrevennem. Te sem szóltál Paolóról. Az nem ugyanaz! De igen. Én férfival csaltalak meg. Ahogy én is. Ne csináld már ezt. Én fölmegyek. Tudod, te hány óra van? Vajon mi lehet velük? A Rómában sosem voltam boldog. Ha belegondolok, hogy hogyan viselkedtem veled és másokkal. Iszonyúan szar életünk volt. De minden megváltozott, amióta itt vagyok. Az emberek kedvesebbek, és én is kedvesebb vagyok velük. Lelkesebben teszem a dolgomat. Oszmán és Perrán saját fiúkként kezelnek. Mehmet önbizalmat ad, meghallgat, megért. Jól érzem magam vele. Mindig is ezt az életet kerestem. Valamit még kéne vennem Nellinek.
Márta. Szia, Perrán. Elmegyek. Hát eldöntötted? Igen. Holnap indulok. Mára már nincs jegy. Ezt Fiszunnak küldöm. Ma szállodában alszom. Ó, nem gondolod meg? Csak néhány napot maradj még legalább. Ne haragudj, hogy belekevertelek. Ne mondd ezt. Csak gondold meg magad. Azért mondom, maradj még egy kicsit, hogy jobban el tud dönteni. Ha nem akarsz a férjeddel aludni, egyedül is maradhatsz. Francesco aludhat Mehmetnél. Nem. Francesco, Szia. indulok. Majd visszaadod, ha elolvastad. A könyveket a szobámban hagytam. Mikor indul a géped? Nem sokára, 11-kor. Ciao. Maradj csak. Most már muszáj mennem. Köszönök szépen mindent. Sajnálom, hogy Fiszun nincs itt. Nem tudta, hogy ilyen hamar elmész. Nem baj, majd holnap felhívom. Ciao, Perra. És még egyszer köszönöm. Viszontlátásra, Márta. Ez a te otthonod is. Mindig jöhetsz. Sok szerencsét. Neked is. Október elején Isztambul hirtelen szürke lesz. Egy pillanat alatt elmúlik a nyár. Ez minden évben meglep. Talán mert mióta megérkeztem ide, olyan, mint a vakáció lennék. Amikor beköszönt az ősz így, ilyen hirtelen, Olaszországra gondolok, és rám tör a szomorúság. Reggel felkelek, és megpróbállak elképzelni. Mit csinálsz, amikor felkelsz? Mit reggelizel? Talán gondolsz néha rám. Ősszel, Giuliana, egyedül érzem magam. Ilyenkor a kicsi Francescóra gondolok. Tudni szeretném, mivel játszik, mit szeret, mire gondol. Biztos vagyok benne, hogy intelligens és kifinomult, mint te. A fiad az én egyetlen unokaöcsém. Mesélsz neki néha rólam? Szeretném, ahogy akárcsak az apja, ő is erős, bátor és öntudatos ember legyen, a felnő. Hogy tiszta tekintettel felismerje a vágyait, és elég erős legyen ahhoz, hogy meg is valósítsa azokat. Remélem, szabad, boldog ember lesz. Lehetünk boldogok ebben az életben. Fontos, hogy boldogok legyünk. Ez a ház bűzlik az öregségtől, kedvesem. Nagyon elviselhetetlen a látványa. De én mazoista vagyok, és nem válok meg tőle. Tejet, cukrot? Csak tejet, köszönöm. Ósdi termek hideg-rideg romjaiban áll a daru magányában. Van valami, amit ez az öreg daru tehetne? Nem hiszem. Mondd, Márta, elköszönni jöttél? Igaza van. Hiszen alig ismer. Mit is vártam. De annyi minden történt, és nem volt kivel beszélgetni. Mondjuk velem. Márta,
Nekem tetszik. Szépek a mellei. Várj. Nem csengettek? Nem hallottam. És anyád? A piacra ment. Én megyek. Jó estét! Jó estét! Te vagy Francesco az olasz? Igen, én vagyok. A tekintete valahogy, nem tudom, olyan furcsa. Megváltozott. Érdekes, azért jöttem ide, hogy elhagyjam, és most... Tetszik neked? Telefonon keresik, uram. Halló? Jó estét. Igen, itt van. Ne, Márta, ne menj be. Ülj le. Ne sírj. Itt van. Kérem. Kérem. Drága Mehmet, tegnap végre megkaptam a leveledet.
Örülök, hogy jól vagy. Ha mégsem így van és beszélgetni akarsz, én itt vagyok. Mióta elmentél, a kerület gyorsan változik. Édesanyád nagy örömére meggyőztem Fiszunt, hogy ne menjen férjhez. Ildis kisbabája megszületett, és úgy döntöttek, hogy Francescónak nevezik. Persze Perrán, Fisun és én sírtunk. Majdnem minden délután lemegyek a hamamba. Már minden munka befejeződött. Néha hajnaltájt erőt vesz rajtam a szomorúság, de hirtelen megérkezik a szél, és messze fújja. Ez egy különös szél. Soha nem éreztem ilyet azelőtt. Enyhe szél. És szeret engem. Magyar hangok. Pop Dániel, Kerekes Andrea, Kis Mari, Szersény Gyula, Kéri Kitti, Botár Endre, Markovics Tamás, Szőlőskei Tímea, Orosz István, Kun Vilmos, Rácz Kati. Magyar szöveg Schwarz Ildikó. Hangmérnök Beke Tamás. Vágó Vüncs Attila. Gyártásvezető Molnár Melinda. Rendezőasszisztens Bauer Eszter. Szinkronrendező Földi Tamás. A szinkron az Odeon Art Video megbízásából az Aktív Kommunikációs Kft. Műtermében készült 2005-ben. Forgalmazza az Odeon Art Video.